Mindannyiunknak megvan az az élménye, amikor élőszóban beszélgetünk valamiről a barátainkkal, munkatársainkkal vagy a családdal, aztán később ránézünk a telefonunkra és bum! A Facebook, a Google vagy valamilyen online felület véletlenül pont a témába vágó hirdetéseket mutat. Vannak, akik egyenesen esküsznek rá, hogy ez rendszeresen megtörténik velük, és az egyetlen magyarázat az a jelenségre, hogy a telefonon át hallgatóznak a nagy tech cégek, hogy aztán jobban célzott reklámokkal tudjanak zaklatni. Ez a lehallgatásos gyanú már vagy 6-8 éve visszatérően felmerül, de bizonyítani még sosem sikerült senkinek. Pedig egy ilyen lehallgatásnak elég egyértelmű nyomai kellenének, hogy legyenek, és ha bebizonyosodna, hogy egy nagy cég ilyesmit csinál, a gatyát is le lehetne perelni róluk. De ez a mai napig nem történt meg. A Telexikon mai epizódjában ezt a rejtélyt próbáljuk megfejteni. Kezdjük a rossz hírrel. Arra, hogy a telefon mikrofonján át lehallgassanak valakit, technikailag minden lehetőség adott. Példa is van rá. A hírhedt Pegasus kémszoftver például simán megcsinálta ezt. De enélkül is hallgatózik szinte minden modern okostelefon, azt figyelve, hogy mikor mondja ki a gazdájuk a Hey Siri vagy OK Google parancsot, hogy erre bekapcsolhassa a hangvezérelt digitális asszisztenst. És olyasmire is van példa, hogy privát beszélgetések tartalmát használja fel egy cég hirdetések célzásához. A Google csak 2017-ben hagyott fel azzal a gyakorlattal, hogy a Gmail-es levelezésekben ilyen céllal adatbányászkodjon. De ha a nagy lehallgatós trükk minden része működik külön-külön, akkor miért ne használnák egyszerre is? Elég lehangoló a válasz. Azért, mert túl sokba kerülne ahhoz képest, amit a konyhára hozna. A Pegasus nem véletlenül volt olyan drága. Iszonyúan kifinomult csúcs technológia kell ahhoz, hogy a telefonok összes védelmi mechanizmusát kikerülve észrevétlenül tudjon kémkedni egy szoftver. De nem véletlen az sem, hogy nagyon erősen célzott volt, aránylag kevés célpont ellen vetették be. Ha egy telefonról bármilyen hallgatózás eredményét meg akarjuk kapni, az óhatatlanul is adatforgalommal jár. És minél nagyobb ez az adatforgalom, annál nagyobb a kockázata, hogy feltűnik valakinek. Akár a telefon gazdájának, akár a net szolgáltatójának. Ha több 100 millió ember telefonját hallgatnánk le, majd dolgoznánk fel ezt a sok adatot, hogy aztán a tartalmukhoz passzoló hirdetéseket tudjunk küldeni, az gigantikus adatbázisokat, adatforgalmat és számítási teljesítményt igényelne, és egyszerűen túl sok embernek kellene tudnia róla ahhoz, hogy titokban lehessen tartani. Na álljon meg a menet. De hát az előbb azt mondtad, hogy tényleg hallgatózik a telefon, arra várva, hogy valaki Sirit szólítsa. Ez így van, csak hogy egyrészt ezt nem kell titokban tartani, másrészt ez úgynevezett passzív megfigyelés. Nem kell az elhangzott szövegeket rögzíteni, feldolgozni, elég egyetlen, előre megadott kulcsszóra figyelni. Ha ezt a rendszert hirdetések célzására akarja valaki használni, annak sok ezer kulcsszó kismillió variációját, ragozott alakját kellene figyelnie, több tucatnyi nyelven, és még azt is kiszűrni, hogy a telefon gazdájának a hangját hallja, vagy valaki mást a háttérből. Plusz felismerni az élőbeszédben a szövegkörnyezet alapján, hogy amikor azt mondom, hogy bicikli, akkor éppen érdemes-e nekem bringás cuccokat hirdetni, vagy pont arról beszéltem, hogy ki kéne tiltani a bicikliseket a városból, mert csak zavarják a rendes, autós embereket. Egy ilyen rendszert felépíteni és észrevétlenül üzemeltetni szinte lehetetlen lenne. Gazdaságosan üzemeltetni pedig teljesen az. A Facebook és a Google hatalmas pénzeket keres az online hirdetéseken. Évi 100-200 milliárd dolláros nagyságrendről beszélünk. Ezt leginkább annak köszönhetik, hogy rettenetesen sok felhasználójuk van, az értékesíthető hirdetési felületeik szinte végtelenül nagyok, több milliárd emberhez érnek el. A Facebook, amit a legtöbbször gyanúsítanak lehallgatós reklámozással, egy átlagos európai felhasználó nagyjából havi 5-6 dollárnyi hirdetési bevételt ér el. Nem túl életszerű feltételezni, hogy egy Pegasus-szerű technológiát, aminek az ára 10 célpontnál $500 000 alapdíj, 650 000 a telepítés, plusz 200 000 az éves karbantartás, szóval egy ilyen méregdrága cuccot vetnének be azért, hogy a hatékonyabb reklámokkal feltornázták a bevételt 5-6 helyett mondjuk havi 8 dollárra. Ha még ezután is azt gondoljuk, hogy az akkor sem lehet véletlen, hogy pont az előbb mondtam valakinek, hogy elromlott a mosógép, erre megjelent a feedemben egy mosógép reklám, emlékezzünk vissza, hogy hány ilyen gyanús reklám jut eszünkbe az elmúlt hetekből? 1, 2. Ha ilyen hatékonysággal működik ez a rettentően bonyolult és drága lehallgató rendszer, hogy jó, ha havonta egyszer sikerül valami olyat javasolnia, amiről épp beszéltünk, na azért biztos nem érdemes működtetni. De a legerősebb logikai érv a lehallgatás ellen az, hogy egyszerűen nincs szüksége ilyesmire az online óriás cégeknek.
Olyan iszonyatosan sok információt adunk át magunkról, önként és dalolva a webezési és keresési előzményeinkkel, a lájkjainkkal, de már szimplán a demográfiai és földrajzi adatainkkal is, hogy azok alapján ezerszer jobban lehet hirdetéseket személyre szabni, mint mondjuk egy tévéreklám vagy nyomtatott magazin esetében. Ahogy az internetes szolgáltatások, a közösségi média, az online fizetések, az okostelefonos appok egyre inkább összefonódó ökoszisztémát alkotnak, úgy válik nyitott könyvé az életünk a hirdetési platformok számára. Tudják, hol lakunk, hol és mit dolgozunk, hol nyaralunk, hány évesek vagyunk, milyen neműek, kik a rokonaink, kik a barátaink, milyen zenét hallgatunk, milyen filmet nézünk, milyen könyvet olvasunk, milyen újságból tájékozódunk, miket vásárolunk, mit szeretünk enni, inni, hova járunk bulizni, milyenek a politikai nézeteink, mi izgat fel, mitől leszünk dühösek, mitől sírunk, min nevetünk, de talán még azt is, hogy miről álmodunk. Ennek a tetejébe a hatékonyabb reklámozáshoz már nem adnak különösebb pluszt, ha lehallgatnának, és a szoftverekkel próbálnák kibogozni, miről is beszélünk. Igen, tudjuk, mire gondol most mindenki. Arra, hogy Oké, ez mind logikusan hangzik, de attól még megtörtént velem többször is, hogy olyan reklámot kaptam, amiről csak élő szóban beszéltem, és online egy szóval sem említettem. Ez nem lehet véletlen. rossz hírünk van, de lehet véletlen. Megvan az a jelenség, amikor felhőkbe, falevelekbe, sziklaalakzatokba vagy a hold felszínéről készült fotókba látunk bele emberi arcokat vagy más formákat. Ezt az optikai illúziót a pszichológia úgy nevezi pareidólia, és valami ilyesmi lép működésbe az online reklámok esetében is. Mintázatot és okokozati összefüggést látunk ott is, ahol valójában nincsen. Ez az emberi agy természetes működésének mellékterméke. Az elménket sok évezrednyi evolúció tréningezte arra, hogy mindenben mintázatokat keressen és azonosítson. Az agyunk nagyon jó ebben a sportágban, tulajdonképpen sokkal jobb, mint egy csomó más funkciójában, mondjuk a logikus következtetésekben vagy a dolgok megjegyzésében. A mintafelismerés persze nem megy mindig 100%-os pontossággal, de az evolúció arra is megtanított, hogy a hibahatárt inkább a fals pozitív, mint a fals negatív ítéletek felé érdemes elhúzni. Oké, ez nagyon elméleti, lássunk egy példát. Ez itt Béla, az ősember. Sétál a szavannán, amikor egyszer csak gyanús mozgást lát a távolban a magas fűben. Az agyában a mintakereső funkció rögtön riadót fúj. Ha-hó, ez pont olyan, mintha egy kartfogú tigris közeledne. Béla reflexből elszalad, felmászik egy fára. Hurrá, sikerült egy újabb napot túlélnie, továbbadhatja a DNS-ét, hogy aztán egy ükükükükunákája telexikon videót rajzolhasson róla. Na de mi van, ha éppen hibásan működik Bélánál a mintafelismerés? Ha fals pozitív a reakció, vagyis kartfogú tigrisre tippel a fűben, de csak a szél fújt, feleslegesen szaladt és mászott fára. Lehet, hogy kiröhögi a többi ősember, de nagyjából ez a legrosszabb, ami történhet vele. De ha fals negatív az értékelésen, vagyis azt gondolja, hogy csak a szél fúj, de valójában jön a kartfogú tigris, rövid úton vacsora lesz belőle. És 40 000 évvel később nem lesz, aki megrajzolja ezt a videót. Az agyunk tehát arra van bedrótozva, hogy mindenhol összefüggéseket és mintázatokat keressen. És inkább ott is találjon ilyesmit, ahol nincs, mint fordítva. Mert összességében ez jár kisebb kockázattal. Ahogy a közmondás is tartja, jobb félni, mint megijedni. Szóval ez egy természetes mechanizmus, vagy csak akkor van, ha túlzásba visszük. Ennek az extrém esetét hívjuk úgy, hogy paranoia. Ha feltűnik, hogy pont olyan reklámot dob elénk az internet, amiről éppen beszéltünk, azzal még nincsen semmi baj. Tulajdonképpen csak azt mutatja, hogy az agyunk mintafelismerő funkciója edzésben van. Az már más kérdés, hogy az baj-e, hogy lehallgatás nélkül is ijesztően sokat tudnak rólunk az online cégek, és az adatainkat néha teljesen átláthatatlan módon használják fel. Igen, ez elég nagy baj. Oké, akkor tuti nem hallgatják le a telefonom? Hát ezt azért 100%-ra nem jelenthetjük ki. A technikai lehetőség biztosan megvan rá. Az viszont nagyon-nagyon valószínűtlen, hogy bárki azért hallgasson le, hogy aztán hatékonyabban küldjön reklámokat. Ezt egyszerűen túl bonyolult és túl drága lenne megoldani, titokban tartani, az egész túl sok kockázattal járna, és nem is érné meg különösebben. És az emberek nagyon nagy része, lássuk be, annyira azért nem érdekes, hogy bárki energiát fektessen abba, hogy lehallgassa, miről is beszélget. Mindenki másra, meg ott van a Pegazus.